is van már. Valakinek van fa? Van itt a sütőben. A bakker, hát hol? Várjál, odaadom. A kint is, kidobtam, ott. Kösz, mert nem baj, hogy van amúgy, ott adtam szenet, meg itt van nálam még szél. Nem az, hanem csak egy vascsákányt. Nincs a stickünk, de arany közben. Most csináltam a sticket. Tessék. Hol vagy te gyökér? Ja, itt vagy. Amúgy most megcsinálhatnád az aranysíksakodat, te buzi. Grábolja, megcsinálhatod. Ez az. Most Arany van. 9 van. 5 darab egy sisak, és akkor még marad is. Na látod? És akkor még addolsz. De hogy adod? Hát igen. Nagyon addolsz. Oké, megyek vissza a bányába. Valaki tud adni nekem valami... Hallod, én craftolok egy chestet. Craftolját, És abba beleteszem a halakat. Hát nem az akarok. lesz a halas chest. Várjál, beteszem a TNT-ket, meg ilyen. A gyémántokat azokat. Félek, hogy elveszik. Hagyja a kicsalba. Elveszik. Kivennél? Ja, kijönnél. Valaki ad fát? Tényleg kivennél? Nálam van fa. Krisz, kivennél? Nem tudom. Farkas. Meghagyjuk most már. Már úgyis mindenki tudja, hogy az én nevem Ádám, T-Rexé Krisztián, Andris 13, én meg 13. Az. Csak ebből mindig a 13-at hagyja. Oda dobtam a fát. Igazából Farkas 777 neve Krisz. Bernát. Jó, nem Bernát, Nem segdugas. hanem Segdugas Krisztián. Segduga. Segtudok. Valakinek van szín, hogy esetleg így felmegyek egy kisebb bánya kalandra? Várjál, mindjárt adok. Gyere, ott hol a házunk? Arra van. Ha, Mágnes picsájú. mindig röhögök ezen a mágnes picsájon. A mágnes picsájú franc kurvá. Csak itt magadban nem lesz. Van valakinek speaker? Nálam van, de én Nem látok! a fákját csinálom belőle. Ja, itt egy kis fa. Kicsit kiveszem. És én csinálni tűzi játékot? Hogy nem? Kell hozzá egy gunpowder meg egy papír. És akkor lehet ilyet is csinálni, amihez kell gunpowder meg egy ilyen szín. Van egy halam. Mi az Isten nem tud laknak? Ja, az kraftot. De 34 csak. Mi ez 20? Kell valakinek vascsákány? Ülök a székben. Kell valakinek vascsákány? Hát az nálam volt, azt add ide. Nem volt vascsákány. De, Nincsen. add vissza a vascsákányomat. Nincsen, még csak most készül el. Nem, én kivettem a chestből a 3 vasat. Hol van a vascsákányom? Nálam nincs. Gyere, nézd meg az inventory. Nincsen. De tényleg, hol van a vascsákányom most őszintén? Nem tudom. Csadd vissza a csákányomat? Nincs nálam. Ott van a izé, sima csákány. A kő, azt add ide. Ja, azt mondtad vas. A vas is volt. De az nincs nálam. Az hová lett tényleg a vascsákány? Nem hagytam itt út közben, vagy valami? Ja, nálam van, jó van, már vak vagyok. Nem hihetsz engem. Várj, most csináltam fölöslegesen egy felső emeletet. Nem, oda tesszük majd a chesteket. Izé lesz... Nézzétek, milyen bányákkal látom. Csináltam létre. Hát bambulok. Pocsékolom a fákját, bocsi. Úristen, itt. Ezek a bajos hangok. És erre megszólal a Minecraft gyönyörű zenéje. Azt tudálok. Majánk készítőinek is. Valóban maradhatok 8-ig is. Addig fogok Minecraft. Belőlem. Azaz! Várjatok. Krisz horgászbotod, az törik, hogy ja, nem. Törik. Ha izé használom, azt Aha. is tudtam.
Nem látod? Sögi, melyik bányában vagy? Ahol... Errefele? Azt hiszem igen, ahol egyszer volt. Öljetek már pókot a túli horgászat. Ahol ledobtad a izévet, nem? Nem abba vagyok, hanem most másik. Visszafele? Nem. Mondom, másikba vagyok. Látod? Így a jó. Hogy? Ha, mi jó. Azaz. Krisztián meg itt ül a csesz mellett. Nézzük, mi van benne, semmi. Még nem, mindjárt beteszek halat. Szerintem elfogyott a fákjám. Aha, ja, elfogyott a fákjám. Hát akkor vigyed magaddal. Aztán meg ha... Hát de nekem elfogyott. Biztos, hogy az én képernyőmet most nem nézik, mert tiszta uncsi. Enyém, aki horgászik, T-Rexi, aki most sötétben. A büdös... Jó, itt vagy Sögi. Ja, de szedd már ki a szenet, mert azt hiszem... Aha, szedd már ki. Aha, jó. Ez én XP. Ja. De én már... Hallod, én horgászottál és kapok XP-t. Hát mindenért kapsz itt a jó. De valaki... Na, végre, itt vagy. Na, meg vagyok. Itt vagyok! Az új generációs T-Rex Solo 2. Ennyi. Most élet újra a T-Rex-et. Ja, és most így leharapna, betörne a házba. Az igazi az. Itt vagy Sögi. Jó, Ez itt sem vagyok, elég. já. Odaadod a szenet, Léci, hogy csináljuk még fákját. Nem kell sok, csak egy pár darab. Kösz. Már 4 halat fogtam. Viszont nincs Jó, nálam stick. Van nálad fa? Persze, gyere. Adjál már, akkor csináljuk még fákját. Gyere ide. Dobjad. Ja, várj. Nem kell sok. 8-at aztán jó van, csinálj belőle. Jó, van, csinálj sticket. De abban nem sok sticket tudunk csinálni. Hát, ennyi volt már. Hát 16 darab stick. Az volt. 16 osztva. Na gyertek, hadd Lesz már. 64 fákját akkor. Na, akkor már dobjam majd nekem is. Jó Már van. nem csak 2 van. 2 halunk is van. Na, számolni tudni kell. Ennyi. Várj, megfeleltem. 32 oksa. Hallod, már nem is kell állatokat vadászni. Gyere Valahol ide. fogunk kérni, az még egészséges is. Na, gyere, ott van előttünk. Na, úgy. Na, meg akkor megyek. Na, én nem megyek ebbe az irányba. Hú, éles. Erre én még nem voltam. Elkezdek lefele ásni. Elkezdek lefele áskálódni. Hogy James MC mondana, James Kopi. Ja igen, ismerjük Jamest. Kopi James. Jaj, te... Az is könnyű. Megölöd? De várjál, megyek vissza, mert nálam van kar. Van nálad kar? Nincs. Hol vagy? Látlak. Megyek. Segítsél! Meghaltok. Azaz. De hol vagy? Ha megöltem. Itt vagyok lent. Ja tényleg tudok Vigyázz, megy egy zombi! Alig van életem, Andris! Krisz, van nálad kaja? Gyere le ide bányába, alig van életem. Hát, Kajám este is van. alig van. Bakker. Ez nem jó. Felállítom azért a vizet. Nem álljon. Én ijászkodok közben. Gobblestone-val. Amúgy Gobblestone-nal felállítom a vizet. Anyádat! Na azért. Közben itt érdekem szegény madart. Madarak, még mindig, de madár... Láva? Hú, majdnem beleestem. Megyek, várj, hol vagy? Gyertek már fel inkább. De hol ástál el te? Oké, ez tiszta. De merre ástál el? Hát Andris? elkezdtem így ráfele. Hallod, itt bakker nincs semmi. Itt engem meg egy zombi majdnem megölt. Nem, az egy witch! Úristen, egy witch! Hol? Itt egy witch! Megölöm! Leo, kapad, Poti! Tudom, megölöm! Nem tudom, hol van. Tegyj már le fakját. Fakje! Úgy mi? Fakje, ott van! Hát hogy mennek ide? De most gyógyítja magát a köcsög. Ott, beszorítottam a sarokba. Azaz meghalt, mit adott? Na, Ott a vas. Nem, adott más. Nézd meg. Rózsát. Hú, de nagy szerencsém. Na. Bakker, miért nem Poti volt nála? Várj, Andris. Itt Mi lehet. lehet? Ja, Potit is. Vasó. Ti melyik bányában vagytok? Hát ahol sög voltak. Várjál. Megnézem a neveket. Andris, de látlak, de nem tudom merre vagy. Ja, errefele jöttél, gondolom. Az itt már csörög a telefon. Jófele megyek? Amúgy. Szerintem jófele megyek, mert látom a nevedet. Csak nagyon halvány. Meghaltam!
És mi volt nálad? Minden. Vas, fákja, Megyek veled. vasárkány. Van nálad valami? Mert vaskard is Vissza egy volt nálam. kardal. Jövök egy karddal. Jó van, gyere. Hol vagy? De azért ne aludjunk inkább. Itt van egy zombi, öld meg. Öld meg ezt a zombit gyorsan. Várjál. Gyorsan öld meg. És ne rám lőd. Látom. Feljött egy buziirat. Felirat. Na meg ott. Kösz. Gyorsan hol van? Az a bánya volt, tudod, ami ilyen kicsit mélyebb. Tehát nem az, ahol... Mélyebbre mentem. De most nagyon mélyen vagy. De mondjuk Andrisnál is meg nálatok is majdnem ugyanolyan cuccok vannak. Na de azért szedjük össze. Muti már! Hol vagy? Jó, nem tudom merre voltam, most azon gondolkozom. Nem abban a mély lyukba, ahol az addolást kidobtad? Nem. Az is egy bánya, de nem ott voltam. Hallod, te most hol van? Én azt hittem, hogy... Aha, itt voltam. Várjál, megyek veled, azt hittem, hogy bementél a házba. Olyan ezek itt voltam, nem itt voltam, de itt voltam, igen, és itt van a fény. Várjál, jó. Ha jó fele jövök. Vigyázz, mert nagyon göröngyös itt lefele az út. Ebben vagy? Ki? Igen, oda mentem. Én meg ide jöttem. Megvan Krisz, nem kell rám, hagyjad. Hagyjál, már nem kell. De ez Már köcsög, nyugi. közben meg hárban játszunk. Ott vagytok, látom. De nem hard, de... Ugye, hát! Ja, tényleg. Aha, itt haltam meg gyorsan. Hol vagy, Kol? Én megyek a listát. Én hol vagy, Kó? Hát nem tudom, és még 2,5 HP, és meghaltam megint. Istenem. Hol vagy? Gyere utánom. Várjál, élvezem. Legyél halak. Jó fele mész amúgy. Csak lefele. Tehát lefele megy. Itt? Hogyha utána jöttök, akkor vigyázzatok a lábára. Na, itt. Gyere utánom, Krisz. Már lementem valahova. Lementél? Várjál. Nem tudom, merre vagyunk most. Itt le. Te milyen színű vagy a neved? Itt egy egész lámat engem. Neked zöld a neved, és... De mindjárt visszamegyek, ugye? Hol látlak? Állj meg! Látsz? De várjál, megyek le. Tudszomért vissza. Látom azt a kibaszott nevedet. Azt a kis spermás nevedet. Itt vagy. Akkor gyere arra, merre én Le kell megyek, menni. jó? Igen. Igen, itt. Itt kell menni, és akkor itt ebbe az irányba kell menni. És akkor... Látok, hogy minden kis spermából van. Úristen, Krisztián, én most ezt itt haltam meg. Ó, itt egy mag. Itt van, már nem engem a skeleton. Meghalt a fejedbe vágok egy csákányt, egy ökért. Szóval megint meghaltam. Szép volt, szedd fel a cuccomat gyorsan, Krisz. Az összeset, mi nálam volt. Mindent felszedtél? Ah, van fakja. De nem, várjál, a fákjám is... Ad egy kicsit. Hó! Egy Power 1-es. Az volt a skeletonnál akkor. És várjál, mennyire van elhasználva. Úristen, hogy van elhasználva. T-Rex 02 vigyázz. Na, de jó, ott vannak még cuccaim. Még itt is van cuccom, meg még ott is, meg itt is. Respannolok. Megyek oda hozzád, jó, és add vissza őket. Addig bányáskodok. Power 1-es így olyan van. Power 1-es így Nagyon sokat érsz vele. Hát igen. Hát még most ezzel én igen. Úristen, nem tudja, Endőrben nem nézünk rá. Közben kiszedem a vasat. Szedheted fel a mosat, akárhogy. Csak... Anyag mennyi. Most nem szemződtem. Ó, hát beleestem a vassal. Nem baj, hagyjad. Van nálunk is cucc. Üljünk már le, húzzal. Nem baj. Ó, hát ilyet. De nem baj, hagyjad, nem addulunk, nem érdekel. Nem az a baj, hanem hogy izé. De nem baj, Andris, van nálunk még. Ja, hogy van fákjak. De és visszaadnád még rá izét, a cuccaimat, légy ha megköszönhetnél. És azt az ilyet is adj nekem, mert... A Power 1-es? Igen, De mert, dehogy adom. mert én haltam meg érte. De nem adom. Na, de a fákját azért add oda meg a kardot. Mondd meg, öld már meg! Várjál. Lehet, hogy kapok is. Megölöm!